Hali, nos hát akkor beszéljünk Magyarország seggel lyukáról, Budapestről, mert hát van az a kedves kis nóta ugye, hogy Budapest, Budapest, de csodás, na de kinek? Kérdem én, mert hogy szerintem azoknak, akik itt laknak és élnek nap mint nap úgy, mint én, azok tökéletesen látják, hogy Magyarország legeslegnagyobb fekélyes seggel lyuka nem más, mint Budapest. Ugyanis, hogyha megnézzük, hogy a turistáknak egyfolytában azt szóljuk, hogy milyen gyönyörű a parlament, a Lánchíd, a Budai vár, a Mátyás templom, meg a Halászbástya, akkor igaz lehet. Na de már itt is, könyörgöm, kamuzunk, mert a szerencsétlen bejön Ferihegyre, vagy most ugye Liszt Ferenc repülőtérre, a Gyömrőin keresztül fog bejönni vagy taxival, vagy magánautóval, vagy a BKK-val, és gyakorlatilag azt fogja látni a Gyömrőin, hogy egy pusztulás. Ide van szarva, oda van húgyozva, ott egy dzsumbúj, amott egy dzsumbúj, laktam ott. Jó, nem most, hanem 2006-tól 2010-ig, de amit láttam, az éppen elég volt. Mint ahogy abban az időszakban állítólag volt Magyarországon koncertje George Michaelnek, aki megkérdezte a sofőrjét a Gyömrőin, hogy ez a gettó, és mondta neki, hogy nem, ez itt Budapest. Szóval, hogy reklámozzuk itt gyönyörűen, hogy fantasztikus a fővárosunk, holott az olyan kisebb városok, amik régen nagyobb nívóval rendelkeztek, gondolok itt arra, hogy Debrecen volt ugye Magyarország fővárosa is, egy történelmi időszakban, egy rövid ideig, sokkal jobban megérdemelnék ezt a titulust, mint ez a rákos, elborzasztó szörnyűség, ami Budapesten lett gyakorlatilag. Mert míg lemész Debrecenbe, Nyíregyházára, Szolnokra, Győrbe, és azt lehet mondani, hogy 50-100 méterenként van egy tetves kuka, ahol, hogyha elszívom az itt tekert cigit, akkor el tudom nyomni a csikket, és nem az van, hogy a busz megállóba is vagy a gyomrom fordul föl a kukához lépni, mert olyan szinten teli van, hogy a kutya fasza leszarja, és kurvára nincsen kiürítve, vagy körbe van húgyozva, vagy le van okádva, vagy egyszerűen már bele se fér a csikkem, hogy elnyomjam. Mert lehet, hogy kuka sincs, és ott kell kézbe szorongatva cipelnem, avagy visszatéve a cigarettatartomba, és majd otthon kidobni. De miért? Miért Budapesten van ez a kosz és a retek? Miért van itt ennyi kibaszott hajléktalan? Miért nem lehet nekik úgy, mint ahogy azt tervezték, egy külön város tenni? Mert mióta húsvét uraság van ott a főpolgármesteri székbe, azóta gyakorlatilag, és most nem politizálok, hanem csak a tényeket nézem, azóta szar, meg húgy hömpölyög Budapest utcáin, a kukáknak a felét meg kukákat megfelezték, mondván, hogy nem kell annyi kuka, mert mi a faszomnak, végül is nem szemetelünk, a másik meg úgy látszik Magyarország összes söpredéke ide jön Budapestre, mert itt vannak a drogos tűtől kezdve a használt kotonig, a kibaszott szarok mind kidobva, ráadásul szerintem Magyarországon ez az egyetlen egy olyan város, ahol gyakorlatilag a év 365 napján lomtalanítás van. Nem lehet azt mondani, hogy itt dedikált időszakban van lomtalanítás, hogy ki van adva, hogy ekkor és ekkor tett ki. Persze van ilyen időpontban tett ki a szemetedet, de ha jobban odafigyelsz, szemfüles vagy, nyitott szemmel jársz, akkor öcsém, egy napod végigjárod Budapestet, és seggpucéran indultál, és téli kabátba érsz haza. Ugyanis az egyik sarkon találsz egy kibaszott papucsot, a másikon zoknit, a harmadikon pólót. Jó, nem méretre igazítva, mert mégse egy turkálóba jöttél be, de legalább fölöltöztél. Azért nézzel a pozitív oldalát, hogy föl vagy öltözve. Aztán tudsz itt tenni is, kérlek szépen. Mindenféle szép és jó van. Nálunk csak a lakótelepen kidobálják a kenyeret, a felvágottat, a konzervet, a kenőmájast, a krumplit, a hagymát. Gyakorlatilag, ha lemennék és összeszedném, és tudnék főzni, az meg átfőzném a vacsorámat abból, ami a főrön van. Mert ott van az én francia buldogom, a jó öreg Ubul bácsi, nyugalmazott bobókaörmester, gyakorlatilag lemegyünk, és mivel olyan, mint egy porszívó, minden szart észreveszünk. És ő gabonaallergiás, rájöttem, mert adtam neki a győri kekszet, azt a szerencsétlen úgy kaparózott, mint a rühes lett volna, az közben csak gabonaallergiás, de nem tudunk úgy lemenni, hogy be ne kapjon egy kiflivéget, egy brióst, egy kenyeret,
egy kolbász, amit ráadásul a köcsögök az meg jancsiszerggel, meg szöggel, meg az Isten tudja mi a faszommal nem preparálnak ki. Mert így próbálják a kutyákat eltenni lábalól. Ez már megint csak Pesthöz tartozik, hogy ugye a kutyát póráz nélkül kell sétáltatni, szájkosár nélkül, és ha szarikot kell hagyni a szart, mert biztos ott majd valaki a jóisten lejön, azt összeszedi, azt elviszi, mert van kakatündér. Nincs kakatündér, bassz meg. Lehet 300 forintért venni úgy, mint én teszem, a kutyás kakis zacskót. Várjál, azt hiszem van is nálam, meg is tudom neked mutatni, öcsém, hogy néz ki egy kukás zacsi. Például zsömléből marad zacskó, akár, de az okosabbak, meg a kutya tulajdonosok látnak ilyet. Origi csomag, öcsém, 50 darab. Kutya kakis zacskó. Jó, Bubul 2-t is elszarik egyszerre, mert akkorát szarik, mint egy Bernát hegyi, pedig csak egy francia bullog, de el lehet vinni. Egy valamikor nem szoktam én is felszedni a kutyaszart, amikor egy bozót kellős közepibe szarik, ráadásul nem szarik, hanem fosik, mert a fost hogy törlöm le a fűről, meg a bokorról sehogy, meg a húgyot nem tudom szőszedni, de azt meg eredendő, hogy nem engedem, hogy az út közepén basz meg a járda közepére odahúgyozzon. Meg az épületeket lehúgyozza, meg a kocsikat lehúgyozza, hanem csak is a füves térségen húgyozhat fa tövibe, például. Mi például úgy tanultunk meg Pesten. Hát laktunk mi itt a 14-be, és jártunk ide a 6-ba dolgozni, és nem húgyoztuk le más kocsiját. Úgy, mint látom. Engedi a kutyuskája, megy jobbra-balra, húgyozik, szarik mindenfele, ront neki a kis tamponka, meg csivog a kis kotonkája minden bokának és minden kutyának, mert ő ott a megyei basszájban, és nincsen fölrúgva, mert az biztos, ha nekem rohanna egy ilyen, mint ahogy már próbálkozott a lakótelepen, akkor kap egy olyat, mert labdának nézem kutya helyett, hogy Kamcsatkából szedik össze a fülét, és Észak-Amerikából szedik össze a farkát, meg ketté rúgom a gecibe. Aztán ott vannak még azok a drága kutyák, ugye, akik meg előszeretettel mindenkinek nekirontanak, na őt szokta Boboka őrmester kicsit megstukkóni, azt akkor úgy bekómálnak, azt elhúznak vinnyogva a másik irányba. De még mindig ott tartunk, hogy Budapest egy óriási kuka. Ahogy a bűnvadászokban mondta Bazd meg Bence, Perecke Hillnek, a város nem más, mint egy nagy WC csésze. Ez bizony Budapestre halmozottan igaz. Ne a szépségeket mutassuk meg, a jóságokat, ne arra verjük a nyálunkat, hanem arra, hogy bazd meg, hogy élünk. Mert én ha tehetném, úgy elhúznék innen Pestről, mint a rakéta. Bár így is kint lakok ugye a 17-be, ahol aránylag azért kultiváltabbak valahogy az emberek, én nem tudom, de normálisabbak, úgy összességében. Nem szemetelnek annyit, nem annyit, mint a 14-be, ahol ugye előzőleg mielőtt polgármester lett Nagypéntek úr, azelőtt ott volt polgármester, ugye a 14-be, ott is egy nívós zsidó környékből csináltak egy olyan, már bocsánat a szóhasználat, de cigányputrit, hogy a cigánynő a Bubbles mosodának a kirakatába tolta le bazd meg a szoknyáját, és oda szart fényes nappal. Az Uzsoki kórházzal szembe az ember a parkoló füves részén fényes nappal húgyozott. S kutya nem szól rá, bazd meg! Ez megy Budapesten. Menjél már el Debrecenbe ide-oda, hogy te nem látsz. Valami érdekes módon az emberek normálisabbaknak tűntek, amikor én arra jártam, úgyhogy nagyon szívesen laknék én arra, és tudom, hogy eltolhatnám boldogan a biciklit, de jelen pillanatban engem még a munkahelyem az ide köt. Aztán, ha majd olyan munkát végzek, adja Úristen egyszer számítógépes munkát végezzek, aminél se földrajzilag, se máshogy nem vagyok megkötve, bárhonnan előkapok egy laptopot a seglyukamból és tudok dolgozni, hidd el, én leszek az első, aki kihúz külföldre, és ezt a kurva magyar mentalitásos szarkupacot, ami ebbe az országban van, ott hagyom, mint a véres vene, mert egy rakás fos. És nem azért, mert az ország fos, hanem mert a vezetése fos, meg az embereknek a mentalitása sajnos. Vannak tisztelet a kivételnek, olyanok, akik normálisak, intelligensek, de ők olyan kevesen vannak, hogy ez a sok barom,
ha leállnának velük szót érteni, hogy figyelj, tanulj már meg normálisan elvinni a kukáig a szemetedet, tanítsd meg a kutyádat ide szarni, meg oda szarni, meg amoda szarni, meg tanítsd már meg erre magadat, meg arra, mert sokkal jobb, és nézd meg, szebb a város, meg stb. Hát akkor lerántaná a saját maga hülye szintjére, és a hülyeségének a rutinjába agyonverni a hülye barom. Lehet, hogy szó szerint, mert ugye eddig kell, amikor szólsz neki, hogy légy szíves, szedd már föl azt a taknyósebben, hogy ne kurva nekem baszoltál, basz meg! Ez az átlag magyar szint Budapest utcáin. Sajnos. Remélem azok közül, akik ezt a videót látják, nem ismernek önmagukra. Mert ha ilyenek, akkor legyenek szívesek távozni, és soha többet vissza ne térni. Én ezektől az emberektől undorodom, de röviden ám, de velősen Budapest, Magyarország elrákosodott, legundorítóbb, pöcegödre is segjuka, én szerintem. További szép napot, pápá!